Teljesen jogosan merül fel benned a kérdés, hogy mi történik itt. Hát a Neon VR Escape Roomba jártunk Budapesten, és épp próbáltunk kiszabadulni. Itt a monitoron láthatjátok, hogy mi mit láttunk a szemüvegeken keresztül, de elkezdjük az elejéről. Miután kiválasztottuk, hogy melyik játékkal szeretnénk játszani, ami az esetünkben a garázskaland volt, és ezt nagyon ajánlom amúgy mindenkinek, mert nagyon izgalmas volt. De van még 2 szoba, amik közül tudtok majd választani, és úgy hallottuk, hogy hamarosan jönnek még újabb fejlesztések is. Ezután segítettek mindenkinek beállítani a szemüvegét, illetve ezt a 2 konzolt, amit az egész játék során kell majd használni. És indulhatott a móka. A játék úgymond több szintből áll, és mindenhol különböző feladatokat kellett megcsinálni. A garázsból indultunk, ahonnan egy portálon keresztül átmentünk egy laboratóriumba, majd átmentünk egy titokzatos barlangba, és végül az egész sztori egy űrállomáson ért véget. Egy kis segítséggel ugyan, de kijutottunk egy óra alatt. Mi ugye 4-en voltunk, de lehet menni 2-en is. De hogyha van egy 10 plusz éves gyereked vagy testvéred, akkor mindenképp vidd el őt is, mert garantáltan imádni fogja. Az én tesóm és a barátja is még napokig erről az élményről mesélt. Szóval, ha te sem maradnák egy ilyen fantasztikus élményből, akkor szerintem látogass el neonvrescape.hu-ra.